Bőhön a vadász. Hajdonában régességen élt egy legény Burjátországban. Úgy hívták Böhön. Vadász volt ez a legény, a burjátok úgy mondják Höbűn. Hát a legényt mindenki csak úgy emlegette, Bőhön Höbűn. Egyszer jókor reggel Bőhön Höbűn elhatározta, hogy elmegy vadászni. Volt egy kis szekere, abba befogta szép kicsi fehér bikáját, és elindult. Kellett a szekér, hát ha valami nagy vadat ejt, és akkor azt el tudja rajta hozni. Ahogy így ment, mendegélt, elhagyta már a falut, amikor szemébe ötlött egy rozsdás olló. Ott hevert az úton. Bőhön nem röstelt lehajolni érte. Feltette a szekérre, s arra gondolt. Bármi legyen, gazdagít. Így tanulta ezt az apjától, az meg az ő apjától. Ment tovább Bőhön Höbűn, amikor pár lépés után mit látott? Látott az úton egy kicsi békácskát. Éppen őt nézte. Lehajolt Bőhön, tenyerébe vette a békácskát, s mondta neki. Na te kicsi békácska, ne elvágkodj itt az úton, gyere velem! Azzal a szekére tette, s arra gondolt. Bármi legyen, gazdagít. Ment tovább. Ahogy így lépkedett, ballagott, egyszer csak egy csöpp kígyó siklott át előtte. Megállt a kígyócska, öltögette a nyelvét Böhönre. Ő meg odament óvatosan, kezébe vette a kis állatot, s mondta neki is. Na te kicsi kígyócska, ne hárválkodj itt az út szélén, te sem, gyere velem. Azzal a szekére tette őt is, s arra gondolt, amit az apjától, az meg az ő apjától tanult. Bármi legyen, gazdagít. Így ballagott Bőhön Höbűn vidáman, amikor egyszeribe valami megütötte az orrát. Beleszippantott mélyen a levegőbe, nézett jobbra, nézett balra, aztán lenézett a lába elé, s nem csalódott. Mert az hevert előtte, amire gondolt. Egy szép, nagy, friss, gőzölgő tehénylepény. Bőhönnek rögtön eszébe jutott. Bármi legyen, gazdagít. Lehajolt, felvette a tehénylepényt, s feltette azt is a szekérre. Kettőt se lépett, amikor megbotlott valamibe. Egy nagy, nyeletlen kalapács akadt a lába elé. Feltette azt is a szekérre, s már mondta is magában. Bármi legyen, gazdagít. Ment tovább, nézelődött, nézgelődött, s hát megpillantott az út szélén egy elhagyott fűrfészket. 3 kicsi tojás árválkodott benne. Nem hagyhatta ezt Bőhön Höbűn. Magához vette a tojásokat, feltette a szekérre, és na mit is mondott? Hát azt, hogy bármi legyen, gazdagít. Már beért az erdőbe, amikor az út két oldalán egy-egy kiszáradt bokrot vett észre. Fogta a kökénybokrot, felrakta a szekérre, fogta a galagonyabokrot, felpakolta azt is, és azt mondta, amit az apjától tanult, az meg az ő apjától. Bármi legyen, gazdagít. Már szürkült, amikor meglátott egy tanyát. Rögtön tudta a nyomokból, hogy egy mangatáj házához érkezett. Ismerik ám a burjátok a mangatájt, ám bár senki se tudta megmondani pontosan milyen, nem ám, mert aki találkozott egy mangatájjal, azt a mangatáj megette. Bőhön nem azért volt Höbűn, hogy megijedjen. Gondoltam, mangatáj ide, mangatáj oda, ő bizony itt letanyázik. Elkezdett lepakolni a szekérről. A kalapácsot feltette az ajtófélfára, a tehénylepényt letette a küszöb elé. Aztán bement a házba, és körülnézett. A gerendára felakasztva a túró csöpögött. Alatt a dézsában gyűlt a savó, éppen jó volt a békácskának. Egy sajtárban tej volt. Oda betette a kicsi kígyót. A mangatáj ágyában megágyazott a 2 szúrós bokornak, gondosan betakarta őket tunyhával. A sparhelt meleg hamujába került a 3 tojás, ő maga meg elbújt az ágy alá. Jött a mangatáj. Üres volt a bendője, nem sikerült a vadászat. Hő, idegen szagot érzek? Itt ember járt. Lesz már vacsora? Csak szomjas vagyok, iszok előbb egyet. És bement a házba. Oda ment a savóhoz, hogy igyon,
Igen ám, de a kis békácska szembe köpte a szörnyet. Felbődült, nem tudta, mi lehet az. Ment a tejhez, hogy akkor abból igyon. Kivágódott a kicsi kígyó, belemart a szeme közé. Üvöltött a mangatáj, megtántorodott, belehuppant az ágyba. Jaj! Szúrta sok hosszú tüske nagyon, felugrott a szörnyeteg, meglökte a sparhát, kiugrott a helyéről a hamutartó fiók, a 3 tojás összekoccant, összetört, a forró tojáslé meg szembe spriccelte. Jaj, jaj, mi ez? Mi a csoda ez? Jaj! És futott kifelé a házból. Hanem azt elfelejtettem mondani, hogy höbön kiejtette a zsebiből az ollót, és az ott hevert a földön. Belelépett a mangatáj, beleállt az olló a pucér talpába. Kínjában üvöltött rettenetesen, feltépte az ajtót, kiugrott rajta. Na bizony éppen a tehéjén lepényre. Azon elcsúszott, hanyatt esett, a fejére meg rá a kalapács az ajtófélfáról. No puff! A mangatájnak bizony annyi. Előjött az ágyból böhön-höbön. Megnézte a mangatájt. Annak már tényleg annyi volt. Ásott neki egy nagy gödröt, eltemette, elföldelte, le is döngölte, aztán körülnézett a tanyán. Volt ott minden. Étel, ital, jószág, szerszám. Böhön ott is maradt. És bizony mondom, sórafára többet nem volt gondja. De egy valamit sohasem felejtett el. Azt, amit az apjától tanult, az meg az ő apjától, és az is az övétől. Mégpedig azt, hogy bármi legyen, gazdagít.